Na, ezen most meglepődtem. Végre valahára egy horrorfilm, ami kifejezetten tetszett. Én gyárilag rosszul vagyok bekötve. Teljesen mindegy, hogy milyen horrorfilmet nézünk, én biztos össze fogom kenni a kanapét. És erről nem a Milka tehet. Felvállalom, hogyha horrorfilmekről van szó, egyszerűen beszari vagyok. Látnátok, mit művelek moziban egy ijesztő jelenetnél. A közönség nem is a filmtől, hanem tőlem ijed meg. Valamiért azonban mégsem tudok teljesen elszakadni ettől a műfajtól, mert időről időre azért csak visszatérek hozzá, dacára annak, hogy a mai napig nem értem, hogy egyébként miért szeretik az emberek a horrorfilmeket. Magam sem tudom, hogy miért adok neki mindig újabb és újabb esélyt, amikor pontosan tudom, hogy a végeredmény mindig ugyanaz, egy összekent kanapé és pár napnyi alvás megvonás. Mindegy is, mert hogyha már egyszer felkerült streamingre és úgysem tanulok a hibáimból, akkor gondoltam, itt az ideje megnézni Lee Cronin múmiáját. Mármint Lee Cronin a Múmia című filmjét. A filmet megelőzte a híre, ilyen durva, olyan kemény, ilyen ijesztő, olyan befosatós, ez minden csak nem nekem való. Legalábbis ezt mondták a barátok, tekintve, hogy ők jól ismernek. Aztán, ahogy jöttek velem szembe a különböző kritikák és a bemutatók, valahogy azt éreztem, hogy bár nem tudom, hogy miért, de valamiért ezt látni akartam. A helyzet az, hogy úgy érzem, hogy a Lee Cronin féle múmia jutatott el odáig, hogy életemben először kimondhatom azt, hogy kimondottan tetszett egy horrorfilm. A történet röviden annyi, hogy adott egy család, akik Egyiptomban élnek, és két gyermekük közül a lányuk összebarátkozik egy idegennel, aki elrabolja őt. A család persze teljesen összetörik, és azonnal a rendőrséghez fordulnak, ám minek után ők sem nagyon tudnak segíteni, ezért az idő előre haladtával valahogy mégis megpróbálnak tovább lépni. Nyilván elfogadni egy ilyen helyzetet egyáltalán nem lehet. Azonban ők mégis megpróbálnak együtt élni az életre szóló megválaszolatlan kérdésekkel és a soha nem múló fájdalommal. 8 évvel később az időközben már még egy lánnyal kibővült család Új-Mexikóban éli az életét, ám az apa egy nap telefonhívást kap az egyiptomi rendőrségtől, akik közlik vele, hogy a 8 éve eltűnt lányuk Katie előkerült, és életben van. A szülők persze azonnal visszautaznak Egyiptomba Katieért, ám a lányuk már korán sem az ember, aki akkor volt, amikor utoljára látták őt. Egy szarkofágban találtak rá, ahol testét mumifikálták, ám ő valamiért ennyi éven át mégis életben maradt. Azonban mentálisan, lelkileg és fizikailag is teljesen megváltozott, elég furcsa hangokat ad ki magából, és tekintete is teljes mértékig élettelen. Mondjuk nem is csoda. A szülők abban bízva, hogy egy napon Katie ismét önmaga lehet, hazaviszik magukhoz, és próbálnak segíteni neki visszarázódni a régi életébe. Persze ez apró lépésekkel kezdődik, ám már az első pillanattól látszik, hogy ez innentől csak rosszabb lesz. Ezen a ponton nem is mennék tovább a sztorival, hanem inkább rátérnék arra az izgalmas morális kérdésre, amit a film boncolgat. Miszerint meddig teszel meg mindent a gyermekedért, hogyha az neked már csak ártani szeretne. A film alapvetően egy átokra épít, de azért vannak itt áthallások. Ugyanis ha ezt lehozzuk a valóság szintjére, akkor csak Magyarországon a becslések szerint több százezer gyermek nő fel olyan családban, ahol legalább az egyik szülő valamilyen függőségekkel küzdött vagy küzd. A családon belüli erőszak legtragikusabb formájáról azonban elég ritkán esik szó, nevezetesen arról, hogy milyen az, amikor nem az egyik szülő vagy mindkét szülő, hanem a gyermek a függő. És milyen az, amikor a gyerek már a szülő ellen fordul, hogy minden etikai és morális kérdés futba dob, vádgázoljon a szülőn, hogy eljusson a vágyott szerefogyasztásáig. Persze most kicsit távolugrottam a múmiától, de azért érezni lehetném mi áthallást a témával kapcsolatban. A múmia ugyanis szegről végről pont ezt a kérdést boncolgatja. Meddig megy el egy szülő azért, hogy megmentse a gyerekét, és főleg, ha az a gyermek, akit addig makulátlannak és tisztának látott, valójában egy gonosz ember. Én ugyan még nem vagyok szülő, ezért konkrét tudomásom nincs a témáról, de egy elképzelésem azért van. Persze ilyenkor gondolom a szülők rávágják, hogy nincs olyan, amit ne tennék meg a gyermekemért. Értem, és valószínűleg én is így leszek egy nap ezzel. De mi van akkor, hogyha a gyerek már a szülő ellen fordul és az életére tör? Meredek téma, főleg, hogyha a gyermek már manipulálja a környezetét, igazolva a saját oldalának létjogosultságát. Hol van az a pont, amikor a szülő már képes belátni azt, hogy a gyermek, akit felnevelt, akinek életet adott, iskoláztatta, etette, itatta, már nem az az ember, aki korábban volt, vagy akinek őt látni akarta, hanem egy függőre, aki számára a szer, amitől függ, többet jelent, mint az az ember, akinek az életét köszönheti. Egyáltalán el lehet jutni eddig a felismerésig. És hogyha a szülő eddig még el is jut, honnan tudja, hogy még nem késő? Na, ilyen és ehhez hasonló kérdések feltételére egy horrorfilmtől aztán egyáltalán nem számítottam. A film amellett, hogy ilyen témákat boncolgat, elképesztően jól néz ki. A kameraszögek, a fények, a sminkek, a hangok. De jó ég azok a hangok. Szavamra mondom, hogy ilyen minőségi filmet már nagyon régen láttam, horrorfilmnél meg szerintem még sosem. Ennek a filmnek nem szabadna így kinéznie, tapasztalataim szerint a horrorfilmek nem néznek ki így. Jó, azért néhol kilóg a lóláb, de az esetek nagy részében a látvány csillagos ötös. Ez a film számomra valami olyan polcra tette a műfajt, ahol nem gondoltam volna, hogy felkerül. Íme itt az iskola példa lehet követni. Egy dolgot azonban megjegyeznék, mielőtt leültök megnézni.
Ez a film egy gonosz halott film. Cronin előző munkája, a Gonosz halott az ébredés, ugyanis nem csak stílusában, hanem mondani valójában is hasonló, mint a múmia. Míg itt a szülő szemszögéből láthatunk egy gonosz gyereket, addig a Gonosz halott az ébredésnél ez éppen fordítva volt. Ott a gyerek szemszögén keresztül láthattuk azt, hogy milyen az, amikor a szülő válik gonoszszá. Nem gondoltam, hogy ez a film nekem tetszeni fog, de most azt mondom, hogy alig várom Cronin következő munkáját. Ha tetszett a Gonosz halott az ébredés, ezzel nyugodtan tegyetek egy próbát, egészen biztosan nem fogjátok megbánni. Én köszönöm szépen, hogy velem tartottatok. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel a csatornára. Kommentben írjátok meg, hogy tetszett nektek Lee Cronin a Múmia című filmje. Dávid voltam, hamarosan találkozunk. Sziasztok!